Ebben a pillanatban érkeztem haza, és én ma sajnos dolgoztam, de a vízszerelő ma kijött, úgyhogy ezt most apukám menedzselte, mutatom, hogy nézünk ki. Szóval a megoldás az lett, hogy mégiscsak kikerült innen a konyhapult, és innen lett a víz átvezetve, itt végig sajnos ezt is fel kellett törni, ez a falhoz lett átvezetve, mert hogy végül ezen a sarkon, vagy sarokban lesz majd a kád. Múltkor még arról volt szó, hogy ott lesz, de végül itt lesz. Szóval végül is elég volt egy ekkora részen átvezetni a vizet. Fölöslegesen szedtük fel a parkettát, mert eddig úgy volt megbeszélve, hogy itt végig hozzák a földön, de végül ugye a falba lett áthozva. Sajnálom-e? Hát igen, a parkettát nagyon durván, de hát most már akkor mindegy, de tudtam, hogy lesznek rejtett költségek, és számoltam is velük szerencsére, ami úgymond zavar, hogy most a konyhapult helyett megint ki kell találnom valamit, hogy mi legyen ott, de én egyébként arra gondoltam, hogy egy kávésztésön mindenképpen csinálnék, vagy valami kis fotelt ide, hogy legyen egy kis leülős rész, de a hűtőt azt mindenképpen megtartanám, szóval azt is valahol itt kéne elhelyezni, úgyhogy nem tudom. Így néz ki ez a kis terület, úgyhogy ide mindenképpen lehetne valamit tenni. Lehet, hogy megtartanám egyébként a vízkiállást is, mert amúgy egy csap sem ártana ide, úgyhogy még nem tudom, gondolkodom, hogy mi legyen ide, mert egy teljes értékű konyhát szerintem tök fölösleges ide rakni. Szerencsére egyébként ebből a fali csempéből még van egy csomó, úgyhogy gondolom, hogy megpróbáljuk ezeket, amiket ki kell kicserélni, ha ezt meg lehet szépen oldani, de nagyon remélem, hogy igen, és erre nem kell annyit rááldoznom. Ezt pedig nem tudom, hogy lehet-e még kapni, vagy szépen megoldani. Valószínűleg akkor ez az egész most fel lesz majd szedve, és akkor az egészet újra kell csempézni, és van még egy dolog, amit ugye észrevettem. Itt is át lett ütve a fal, amit nem értek, hogy történt meg egyébként, mert ez egy elég vastag fal, tehát hogy így ekkora. De hát akkor ezt a csempét is ki kell cserélnem, és ennek nagyon nem örülök, mert ezt nem tudom, hogy lehetne szépen megcsinálni. Még egy tanulság a mai napra, hogy többet nem fogok elmenni dolgozni egy olyan napon, amikor itt szerelő van, mert ezt, hogy telefonon keresztül kell nekem mindent elmagyaráznom, ez borzalmas, úgyhogy ebből tanultam, ilyen többet nem lesz, az is biztos. És hát a következő szerelős vagy update-elős videómban találkozunk.